Hát akkor köszöntelek benneteket az egészségnevelés második alkalmával. Drávai Zorka vagyok, 6 éves orvostanhallgató. Úgy gondolom, hogy ez a téma is fontos kell, hogy legyen a mai fiatalságnak, mivel ezeknek a betegségeknek, meg úgy általában az elkövetkezendő témák erről fognak szólni. Fontos, hogy időben kezdjük el a megelőzését ezeknek a betegségeknek, illetve ezeknek a betegségeknek a kialakulását. Főleg itt most az egészséges életmódra fogunk rá menni jobban ebben az előadásban, de kifejezetten a daganatos megbetegedéseknek a tekintetében. Jó. Ugye van egy ilyen kérdésünk, hogy mi lehet az egészség. Ugye nagyon fontos, hogy a testi egészség az ugye szerepel, de még ide szokták sorolni a szellemi és a szociális jólétet is. Ugye nem mindegy, hogy mondjuk tök jól van fizikailag, szuper minden, de közben mondjuk a társasági élete nem megfelelő, vagy nem az, amit ő elvárna magától. Ugye ezek főleg pszichológiai és pszichiátriai problémákat fognak előhozni. Ugye itt a szellemi egészség fog bejönni, mint tényező. Jó, ugye a betegség vagy fogyatékosság hiánya, itt a fogyatékosság hiánya, ez egy elég érdekes és vitatott téma lehet, hogy attól, hogy mondjuk valakinek nincs meg az egyik lába, most mondtam egy példát, vagy hogyha mondjuk egy ujjperce hiányzik, tehát hogy tök mindegy, most vegyük ezt, ezek bizonyos, mindegyik fogyatékosságnak hívjuk, csak bizonyos szintjei, ugye, vagy fokozatai a fogyatékosságnak, attól egy ember még lehet egészséges, hogy mondjuk nincs meg az egyik lába. Hogyha ezen kívül a szellemi és a szociális jóléte, illetve hogyha ez a testi probléma nem befolyásolja őt a mindennapi életekben olyan szinten, vagy ő hozzá tud szokni ezekhez a dolgokhoz. Tehát ezt egy picit lehetne boncolgatni, hogy ez pontosan így van-e, de azért nagyjából jó a megfogalmazás. És igen, itt van, hogy nagyon fontos az, hogy maga az egyén hogy érzi magát. Hogy egészségesnek érzi magát, vagy nem. Ugye ez egy nagyon fontos, hogy ő hogy viszonyul ez a dologhoz. És hogy, amit mondtam ugye az elején, hogy ő mennyire elégedett az akkori pillanatnyi állapotával. Ugye ezt mind magában foglalja, hogy hogyan tud funkcionálni a mindennapokban, el tud menni dolgozni, az neki szükséges-e, azért elég szükséges, mert hogy lesz pénz, hogy elmenjen dolgozni, vagy hogy el szeretne menni szórakozni, de mondjuk nincs kivel, nincsenek barátai. Miért nincsenek barátai? Jó, tehát ezek nagyon-nagyon-nagyon sok és több tényezős dologból áll az egész. Hogyha megbeszéltük ugye, hogy az egészség az miről szól, akkor utána, még bocsánat, ugye ez egy kicsi kiegészítés még, fontos, hogy ugye a környezet is adott legyen ahhoz, hogy valaki egy egészséges életet tudjon folytatni. Tehát, hogyha valaki, ne adj Isten, harmadik világba születik, és nincs élelem, ugye, a környezet miatt, nem azért, mert mit tudom én, ő nem tud pénzt keresni és nem tud megvenni, hanem szimplán nem tud úgy teremni, mit tudom én, a gabona, hogy kenyeret csináljanak, vagy bármi, most ez ilyen nagyon kisarkított probléma, és ugye abból kifolyólag, hogy nem tudnak rendesen táplálkozni, ebből mindenféle vitaminhiány, meg malnutríció, meg egyebek előfordulnak, ugye ez is befolyásolja azt, hogy egy egyén mennyire lehet egészséges az adott környezetből. Jó, ugye itt azt látjátok egy ábrán, amit eddig körülbelül megbeszéltünk, kicsit más felosztásban, ugye itt társadalmi környezetet mondja, mint mondjuk, amit mi mondtunk szociálisnak ugye az előbb, ez nagyjából ugyanaz. Fizikai környezet, azt is nagyjából megbeszéltük, ez fontos, hogy a természetes és a mesterséges környezetet nagyjából különvesszük, és ugye maga az egyéni sajátosságokat
látjátok, hogy a genetikai, biológiai sajátosság az egy dolog, az a baj, azzal nem nagyon tudunk, és ezt majd a későbbiekben is meg fogjuk beszélni, hogy a genetikai meg a biológiai tényezők azok adottak. Ez olyan, mint amit szoktunk mondani, van ez a mondás, hogy barátot tudsz válogatni, rokont nem. Na most itt a genetikai meg a biológiai sajátosság az a rokon. Azt nem tudod megválogatni, hogy azzal mit kezdesz. Az van, ezt adta a gép, kész. Viszont a többi, a tanult készségek, a lelki egyensúlyod, a magatartási jellemzők, az életmódod, azokat azért tudod befolyásolni a későbbiekben, mindenki tudja befolyásolni a későbbiekben, és ez lesz majd a megelőzésben, most tök bármelyik betegségre ráhúzhatjuk, ez lesz a kulcs tényezője az egésznek. Jó, most hogyha megbeszéltük, hogy mi az egészség, akkor mi a betegség, ugye? Hát mondhatnánk azt, hogy amit az előbb felsoroltunk, ha az nincs. Ugye? Testi, szellemi, szociális dolgok. Nagyjából erről van szó, ez egy alap megfogalmazás szintén. Tehát egy élőszervezet olyan állapot, amelyben az életfolyamatok a normálistól eltérnek. Nem úgy működnek a dolgok, mint ahogy kellene. Ugye? Ahogy az előbb mondtam, az egészség ellentéte, ez a legegyszerűbb, és ugye itt meg is mondtuk az előbb, hogy a testi-lelki-szellemi egyensúly felborulása. És itt a fontos, ott a harmadik sorban, az alsó pontnál a harmadik sorban az, hogy akadályozza az ember mindennapi tevékenységét és a társadalomban való részvételét. Jó? Tehát ez egy nagyon fontos kitétel az egészben. Jó. Na, és akkor a daganatos megbetegedésekre így rátérve, ugye, ez egy betegség, ahogy az előbb megbeszéltük. Fontos, hogy a daganatos megbetegedések nagyon gyakoriak. A második vezető haláloknak számítanak Magyarországon. Az első az a kardiovaszkuláris, vagy hogy magyarul mondjam, a szív- és érrendszeri megbetegedések. Tehát a szívinfarktus, a stroke, ebben halnak meg a legtöbben Magyarországon. A daganatos megbetegedések, ez a második vezető halálok, ezek is amúgy kezdenek jobb helyre kerülni. Ezt majd meg is beszéljük kicsit később, hogy miért. Tehát maga nem, tehát sok van, súlyos betegség, de mégsem olyan vészes a helyzet, mint azt az emberek úgy általában gondolják. Ezt majd mindjárt megbeszéljük, hogy miért. Jó, ugye feloszthatjuk így, hogy jó és rossz indulatú daganatok. A jó indulatú daganatok azok általában térfoglaló folyamatok. Tehát mit tudom én például, hogyha lehet, hogy hallottatok már olyat, hogy lipóma. Az egy annyit tesz, hogy egy zsír sejtekből álló kis csomó így a bőr alatt, az igazából nem fog adni áttételt, nem roncsolja a környezetét, szépen ott megvan, és az ott nem bánt semmit, csak ott van, tehát a teret foglalja. Igazából ennyi lesz a jó indulatú daganatokkal a probléma, ezt majd a későbbiekben el kell távolítani. A rossz indulatú daganatokkal van, vagy úgynevezett malignus daganatokkal van a probléma. Ugye ezek azok, amik áttétet adnak, roncsolják a környezetüket, teret is foglalnak, úgy, mint a jó indulatú daganatok, tehát ezek is megint csak problémát jelenthetnek, és még egyéb minden más tehát szövődményt tudnak okozni. Általánosan rontják az egészségét a betegnek, az egészségi állapotát. Mint ezt nagyjából elmondtam, sokkal gyorsabban is növekednek, ezért sokkal veszélyesebbek, és sokkal gyorsabb a lefolyásuk. És igen, lehetnek könnyen észrevehető tünetek alapból, de nagyon fontos, hogy függ attól, hogy hol van maga a daganat, az elhelyezkedése. Illetve sajnos vannak olyanok is, amik igen sokáig rejtve maradnak, és néha csak véletlenül találják meg, még viszonylag korán.
később, amikor már sokkal súlyosabbak és tényleg tünetet adnak, akkor meg már általában elég késő szokott lenni ahhoz, hogy hatékonyan tudjuk kezelni ezeket a betegségeket. Jó. Na, hát itt ugye van több terminológia, amit használnak, és akkor ezt így beszokták dobni mindig az emberek, és laikusok nem biztos, hogy nagyon tudják, hogy pontosan mi mit jelent. Ugye nagyjából ezt a 3 kifejezést szoktuk ezekkel a betegségekkel kapcsolatban hallani. Ugye daganat, tumor, rák. Na most mi a különbség, vagy mi a szinoníma, vagy hogy kell ezeket használni? Jó? A daganat az ugyanazt jelenti, mint a tumor. A latinban a tumor az nem csak a daganatot jelent, amit ugye a magyarban daganatként használunk, hanem mondjuk arra is használjuk, hogy duzzanat. Ugye a tumor az egy megnövekedett testrész, vagy egy megnövekedett szerv, vagy megnövekedett bármi. Tehát mondjuk, hogyha kificamítom a bokámat és feldagad, vagy valami, mit tudom én, a térdemben, egy izület, vagy a fogamnál valami begyullad, és vizenyős lesz, azt is hívhatjuk tumornak. De ez a latin, ezek az orvosi szakkifejezések. A daganat és a tumor az azt jelenti, hogy mind a kettő ugyanazt jelenti. Ez a fontos. Ugye lehet jó indulatú, ezt úgy hívják, hogy benignus, hogyha egy ilyet hallotok esetleg az orvostól, ez az, amit megbeszéltünk, hogy nincs nagy gond vele, illetve a rossz indulatú, vagy malignus, és ezt jelenti a rák. Ugye? Na most a rák az latinul karcinóma, de nem minden rossz indulatú daganat rák. Na most ezt egy kicsit kavartam. Tehát de alapból a laikus, a magyar szóhasználatban a rák jelenti a rossz indulatú daganatokat. Mindenhol lehet szinte a szervezetben tumor. Bőr, tápcsatorna, látjátok, fel van sorolva elég sok minden. Például ugye a vérben, tehát a vérsejteknek a daganatos vagy tumoros megbetegedése, ami hülyén hangzik, mert most egy vérsejt hogy lehet daganatos, de az is az onkológiai részhez tartozik, és ugye ezeket leukémiáknak, limfómáknak hívjuk. Ugye ezek a csontvelőnek vagy a nyirokrendszernek a tumoros megbetegedései, ha így tetszik, akkor így fogalmazunk. Ugye nyirokrendszer, limfóma, azt látjátok. Jó, tehát nagyon sokféle van, főleg elhelyezkedés szerint tudjuk a legjobban őket csoportosítani. Oké. Na és akkor mik azok a daganatos megbetegedések, amik Magyarországon legtöbbször fordulnak elő, vagy a leggyakoribbak? Erről láttok egy táblázatot, vagy egy ilyen statisztikát. Ugye nők külön, férfiak külön. Ha megnézitek a nőknél az emlő, az emésztőrendszer, tüdő és a nőgyógyászati daganatok a leggyakoribbak. Nagyon fontos a ményakrák, ugye, azt majd kicsit később kitérünk rá pontosabban, hogy az ugye a nőknél egy nagyon kifejezett, ugyanúgy a férfiaknál például a prostata, nőknek ez van, férfiaknak az van, de hogy ezeket nagyon fontos, hogy mindig ellenőrizzék, és éves szinten, egy bizonyos kor fölött éves szinten legyen vizsgálva. Jó, férfiaknál tüdő, emésztőrendszer, ott az ugye hasonló, mint a nőknél, és ott bejön a prostata, fejnyak régió. Tehát ezek azok, amikre nagyon-nagyon-nagyon oda kell figyelni. Persze a többire is, de minél gyakoribb valami, annál kifejezettebben kell rá ügyelni. Több mutáció, több genetikai faktor jön össze, és az fogja okozni a problémát. Ugye a genetikai háttér, ezek mind hajlamossá tehetik. Jó? Tehát vannak olyan mutációk, amik, hogyha megtörténnek a szervezetben, meg a DNS-ben, akkor biztos, hogy lesz valamilyen ilyen daganatos megbetegedése az egyének. Viszont, hogy ha vannak olyan eltérések is, amik csak hajlamosítanak, tehát nem feltétlenül lesz
daganata annak az embernek, de hogyha hozzásegíti egy kicsit, mert mindjárt megbeszéljük mivel, akkor viszont elég nagy a valószínűsége. Ugye ez, hogy nem feltétlenül lesz beteg. Ugye ilyen az emlőrák, itt ez a BRAF1-2, ez szintén egy genetikai mutáció, erre hál' Istennek most már vannak viszonylag célzott kezelések, hogyha valakinek egy emlő tumoros betegnek ezt a genetikájában megtalálják, akkor utána bizonyos kezeléssel nagyon hatékonyan gyógyítható, hál' Istennek. Jó, környezeti ártalmak. Ugye erről beszéltünk, hogy ezeket azért lehet befolyásolni, és meg lehet változtatni. A rizikótényezők. Ezek azok a dolgok, amik még rátesznek egy lapáttal. Tehát, hogyha van egy olyan genetikai problémája az embernek, ami hajlamossá teszi arra, hogy neki legyen mondjuk, most mondok valamit, vastagbélrákja, és még rátesz a rizikótényezőkkel, mindjárt lesz arról is szó, akkor sokkal nagyobb esélye van arra, hogy kialakuljon. Hogyha ezeket a rizikótényezőket lecsökkentjük, meg ezeket a környezeti ártalmakat, akkor csökkentjük azt is, hogy kialakuljon maga a betegség. És itt láthatjátok, pár dolgot felsoroltam, ami annyira tipikus a mai világban, ugye? Cigarettázás, alkoholfogyasztás, az ülő életmód, egészségtelen táplálkozás, nem mozgunk eleget, vírusfertőzések is tudnak sajnos ilyeneket produkálni, és a stressz úgy alapvetőleg roncsolja a szervezetet, és ez is rá tud tenni. Jó, itt a dohányzásról vannak egy pár szó. Bármennyire ilyen eltúlzottnak tűnik, tényleg így van. Tehát nagyon nagy párhuzamot lehet vonni a dohányzók és a tüdőrák kapcsolatában. De nem csak a tüdőrákot, hanem gége, ajak, szájüreg, nyelőcső, hasnyálmirigyrák, ezeket is mind ugye a benne lévő rengetegféle káros anyag. Ezek akárhogy is ügyeskedik az ember, bekerül a szervezetbe, és ezért ez roncsolja elég nagy mértékben. Ezek azért, amik a zárójelben vannak, ezek jóval ritkábbak. Hát igen, ezeket el lehet olvasni a cigarettás dobozokon is, nagyon gyönyörű képekkel demonstrálva. Nem tesz jót a dohányzás, ez mindenképpen így van, szokták mondani azt, hogy de hát volt olyan, hogy nem is dohányzott, mit tudom én, és akkor mégis tüdőrákja lett. Igen, sajnos benne van a pakliban, ő genetikailag sokkal jobban hajlamos volt. Viszont, hogyha rásegítünk még a genetikai hajlamra, még a dohányzással, akkor fokozottabb a megbetegedésnek az esélye. És a passzív dohányzás még egy fontos dolog itt. Ugye a passzív dohányzás az azt jelenti, hogy hogyha van egy társaság, kimentek cigizni, van egy valaki, aki nem dohányzik egyébként, de ott áll és szívja be ugye a dohányfüstöt, ő egy passzív dohányos. Főleg, hogyha rendszeres vagy, hogyha mit tudom én, otthon mind a két szülő dohányzik a nappaliba, a 3 éves vagy 4 éves kisgyerek, aki mellettük játszik a padlón, az is beszívja a dohányfüstöt, és ő is passzív dohányos lesz, és ugyanúgy ő is veszélyeztetve van. És hát ugye nem csak daganatos megbetegedésekhez járul hozzá, hanem amit látok, főleg szív- és érrendszeri betegségeket tud még, vagy abban van még szerepe. Most nem azt mondom, hogy ha dohányzol, akkor biztos beteg leszel, meg hogy ha csak dohányzol, akkor biztos, hogy tuti ettől fogsz megbetegedni. Nem így van, de hozzásegíti a dohányzás a betegségedhez. Jó, krónikus ilyen hörgőgyulladás, ilyen obstruktív tüdőbetegségek, amik nem jó dolgok, és egy idő után tüdőgondozó, tüdőtranszplantáció, szívinfarktus, stroke, ezek lesznek a vége. Jó? Na mindegy. Tehát az alkohol, ugye itt is látjátok, itt ahogy ki van emelve a májrák. Na most Magyarországon úgy néz ki a helyzet, hogy azt szokták mondani, hogy mi vagyunk az alkoholos májcirózis országa. Ez mit jelent?
Ez azt jelenti, a májcirózis, az egy olyan elváltozás a májban, ami hát sok mindentől lehet, vírusos megfertőzéstől is, attól is lehet egyébként májrákja az embernek, de az alkohol a leggyakoribb, ugye az alkoholnak a hatóanyagát, azt a máj választja ki a szervezetből, azt tisztítja meg, és ugye, hogyha valaki alkoholista, vagy nagyon-nagyon sok alkoholt fogyaszt rendszeresen, akkor az egy idő után elkezdi roncsolni a májsejteket. Elkezd így összezsugorodni, magyarul ezt cirózist, ezt zsugormájnak hívjuk, és ez az első lépcsőfoka a májrákhoz, tehát ez egy elég súlyos probléma, és Magyarországon rengeteg van májcirózisos, és főleg alkohol okozta májcirózis. Jó. Nőknél az emlőrák gyakoriságát is növelheti. Nem tök mindegy, hogy mit iszol, hogy most sört, vagy rövidet, vagy kevertet, vagy bármit, jó? Tehát ez nem attól függ, főleg a mennyiség és a gyakoriság a lényeg. És kölcsönhatásban van, jó? Tehát ez ilyen oda-vissza segítik egymást. Oké, ja igen, a mennyiség egyénenként változik, az azt akarja jelenteni, hogy nem mindenkinek ugyanannyi. Tehát nem az van, hogyha mindenki megiszik, mit tudom én, naponta egy deci pálinkát, akkor neki biztos, hogy májrákja lesz 10 éven belül. Nem, mindenki változó, mert mindenki máshogy bírja is az alkoholt, ugye? Azt tudjuk, hogy van, aki nagyon gyorsan lerészegedik, van, aki meg tök sok alkohol után semmi baja nincsen. Ez ugyanígy vonatkozik erre is, hogy minden ember egyedi. Na, és akkor az életmód, ugye? Főleg táplálkozás, ülő életmód, jó, egészségesen próbáljunk meg táplálkozni, ez most nem azt jelenti, hogy mit tudom én, havonta egyszer nem menj el a Mekibe és ne tömd a fejedet Big Mac-el, mert én is imádom a gyors kajákat, hanem az, hogy nem minden nap ilyet tegyél. Meg hogy egy picit azért próbáljon az ember változatosan fogyasztani mindenféle legtöbbször egészséges kajákat. Jó, az ülő életmód, ez tudom, ez nehéz, főleg ugye iskolában is egész nap bent kell ülni az iskolapadban, utána átkerülsz főiskolára, vagy mondjuk egy olyan munkád lesz, ami irodai és ülnöd kell, nagyon-nagyon-nagyon nehéz ezt elkerülni, de úgy tudod esetleg, hogy a héten kijelölsz 2 napot, hogy ezen a napon felállok és elmegyek sportolni. Tök mindegy, hogy mit sportolsz, csak mozogj. Onnantól kezdve, hogy az futás formájában, vagy tánc, vagy foci, vagy bármi lehet, az a lényeg, hogy ne csücsükéljél egész álló nap. Ugye az elhízás az egy nagyon fontos dolog. Daganatos megbetegedéseknek is nagyon gyakori százalékában elhízott a beteg, főleg az emlő, a vastagbél, tehát a tápcsatornai daganatoknál. És amúgy, hogyha itt tartunk, akkor most tök aktuális, hogy az elhízás ugye nem csak a daganatos megbetegedésekben probléma, hanem igenis másban is. Covidnál is például nagyon fontos az, hogy ha valaki súlyosan megbetegszik, akkor az egy borzasztó nagy probléma volt, és most is az, hogyha valaki túlsúlyos, most ez ilyen nagyon túlsúlyosra gondolok, tehát nem az a kicsit, van egy kis plusz felesleg, hanem ilyen 120-130 kiló az ember a 155 centiével, akkor nem tudják egyszerűen átlélegeztetni például az intenzív osztályon, és ez lehet halál oka, hogy egyszerűen nem tudnak rajta segíteni, mert nagyon elhízott. Jó, tehát ez egy nagyon fontos, ez egy kicsit ilyen kikanyarodás volt a mostani helyzetre, de ez egy elég fontos tényező, hogy próbáljunk meg, van, aki genetikailag sajnos ilyen, de aki meg mondjuk nem feltétlenül, az megpróbáljon megtenni érte.
Hát az erős, csípős fűszeres ételek, azok főleg a tápcsatornai tumorokat, daganatokat tudják megszaporítani, a nyálkahártyát egyszerűen tönkre teszik. Tehát nekem van például egy ismerősöm, aki nem is tudom, a legerősebb mindenféle tabaszkó, meg paprika, meg mindent tolja 2 pofára, és így meg se nyikkan, de mindig próbálom neki mondani, hogy higgy el, hogy attól, hogy nem fáj, meg nem csíp, attól nem biztos, hogy jót tesz vele, mert lehet, hogy nem érzi, de attól még a nyálkahártyáját az alsóbb tápcsatornájában lehet, hogy roncsolja. És ugye az UV-sugárzás, a napozás, ugye fontos, hogy ez ugye a bőrrákoknál, a melanómánál, a bazaliománál egy nagyon gyakori tényező. Rengetegszer látjuk azt, hogy olyan idős betegek, akiknek fiatalkorukban olyan munkájuk volt, mondjuk mezőgazdaságban dolgoztak, és sokat voltak kitéve a napnak, hogy a bazalioma, ő tipikusan olyan bőrdaganat, ami az arcot kezdi el destruálni. Direkt nem hoztam képeket, nem szép. Tehát vannak olyanok, amikor így már a fél arcát elrágja ez a daganat, mert hogy itt kezdődik így az orr környékén. Ugye azt éri a legtöbbet a nap, főleg, hogyha valaki nem használ mondjuk kalapot, baseball sapkát, vagy naptejet. Ez egy elég gyakori probléma. Inkább a melanóma, a bazaliom egy picit ritkább. A melanóma az ugye anyajegyekből indul el, és az is, ott nem is az a probléma, hogy elroncsolja a környező szöveteket, hanem nagyon gyorsan ad áttétet nagyon sok helyre a szervezetben. És ott az lesz a baj. Jó? Ami még ugye beszéltünk róla ott a környezeti tényezőkből, a virális megbetegedés, és ami a legjobb példa erre, az szerintem a HPV, humán papillomavírus. Ez okozza a ményakrákot. Ugye lányoknál ez kifejezetten fontos, és szexuális úton terjed, úgyhogy ezért fontos ott is a védekezés. Gyakori, nagyon, amint látszik, és ami az érdekes, hogy tünetmentes nagyon sokáig, egyáltalán észre se veszik, és a panaszok is már csak nagyon előre haladott betegségben jelentkeznek. A lényeg az, hogy ugye erre azért járnak a lányok évente, ha minden jól csinálnak, akkor ugye évente a nőgyógyászokhoz, főleg mikor már elkezdődik a szexuális életük, járnak nőgyógyászhoz, mintavétel van, citológiát vesznek, ez egy szövettani minta, amiből ki tudják mutatni, hogy van-e ilyen vírusfertőzés. Nem kell megijedni, ha van, az még nem jelent semmi rosszat, ennek is vannak fokozatai. Minél hamarabb kiderül, hogy van, annál könnyebben lehet gyógyítani és javítani a helyzetem. Ezt látjátok, hogy 100%-ban gyógyítható, akkor, hogyha időben észreveszik, és időben megfogják. Illetve van HPV elleni oltás, ezt ilyen 14 éves, 12, 13, 14 éves korban szokták beadatni. Egy elég jó, nem is tudom, egy 10 pár éve már adják ezeket az oltásokat, és nagyon tényleg látszik a hatása már olyan szempontból is, hogy tehát mielőtt elkezdték volna az oltásokat, azelőtt sokkal több ményakrákos beteg volt. Na, és akkor milyen tünetek lehetnek? Ezek, amiket most fel fogok sorolni, ezek nagyon fontos, hogy együtt fognak daganatos megbetegedésre utalni. Az, hogy van nagymértékű fogyás rövid időn belül, meg hogy nem diétázik, mint a kisőrült, az még nem jelenti azt, hogy nekem 100% biztos, hogy rákom van.
Jó, ezt azért szeretném elkerülni, hogy ez így menjetek haza. Nem. Nagyon sok oka lehet az annak, hogy valaki sokat fogy, de az egyik jele lehet. Éjszakai izzadás. Ez például a vér, amit beszéltünk, hogy ugye a leukémia, linfóma, a vér-nyirokrendszernek a daganatos megbetegedéseinél fordul elő a leggyakrabban. Fáradékonyság, levertség. Most, hogyha ezeket nem nézitek, és csak ezt az egy pontot, akkor erre azt is mondhatom, hogy valaki influenzás, mert fáradt meg levert. Jó, de ha már mind a három előfordul, még az se teljesen oké, mert lehet, hogy van neki egy gyulladás valahol a szervezetében, ami mindezt a tünetet okozza. De ha megyünk tovább, hogy már vérszegény is, még mindig lehet mondjuk valami gyulladás, a véres vizelet, a széklet, a hányás, stb. Ezek már azért problémásabbak. Jó, ilyenkor, amikor ez van, akkor már mindenképpen rögtön is azonnal sürgősségi, vagy házi orvos, vagy akit értek. Ezeknél ajánlott labor. Házi orvost felkeressük, elmegyünk, elmondjuk, mi történt, normális a házi orvos, akkor elküld egy laborba, meg tovább küld esetleg valami szakemberhez. Ismétlem, ha normális a házi orvos, mert azért hallunk, vagy látunk karonvarjút. Ez rögtön bőrgyógyász. Megváltozott vérző anyajegy, az egy nagyon-nagyon-nagyon specifikus jele a melanómának. Stb. Jó, tehát ezek azok, amik általános tünetek, és érdemes rájuk odafigyelni. Nem kell bepánikolni, mert egyáltalán nem biztos, hogy rosszra kell gondolni, de hogyha ezek előfordulnak, vagy nálatok mondjuk ugye fiatalabbaknál annyira nem, de rokonoknál bármi, rögtön menni kell házi orvost felkeresni, főleg mondom, hogyha a véres vizelet, széklet, hányás, stb., akkor viszont meg sürgősségi, tehát ez azért elég veszélyes egy dolog. Jó, na hát hogyan maradjunk egészségesek, ezeket nagyjából megbeszéltük, ugye nagyon fontos a változatos táplálkozás. Én mindig azt szoktam mondani, hogy az a legjobb, hogyha naponta 5-ször eszik az ember kicsit kevesebbet, nem az, hogy egy nap egyszer leülök, és akkor megeszek egy fél disznót. Tehát változatosan figyeljünk arra, hogy, és azért változatosan, mert ugye minden különböző, ezt most nem fogjuk elkezdeni megbeszélni, hogy miben mi van, de a vitaminok, a nyomelemek, a fehérje, igen. Szóval igen, tehát mindezek ugye külön-külön dolgokban fordulnak elő, és hogyha csak ebből leszek nagyon sokat, akkor a többi lévő mindenféle hasznos dolog az nem fog bekerülni a szervezetembe. Jó, tehát ezért kell halat is enni, fehér húst ajánlják jobban, ami, hogyha utána szeretne valaki nézni, akkor mediterrán étrend, ugye azt mondják, az a legegészségesebb, abban mi van, fehér hús, halak, tészták, zöldségek, gyümölcsök, jó, ezek fontos, hogy rostban gazdag táplálkozás legyen, mert az az emésztést is segíti. Úgyhogy ezek fontosak. Ugye menjünk el mozogni, ezt is megbeszéltük, ismétlem, tök mindegy, hogy mit csinálsz, tehát tőlem meditálhatsz is, mondjuk ez egy kicsit kevésbé a mozgás kategória, de az meg a stressz ellen jó, de mondjuk jogázhatsz, futhatsz, biciklizhetsz, focizhatsz, mit tudom én, ha haverokkal vagy a barátnőkkel elmentek egy jó nagy shopping túrára, már az is belefér a mozgás kategóriába, mert nem a gép előtt ülsz meg egyebek. Tehát, hogy ezek is fontosak. Jó. Labor. Na ez az, amitől falnak szoktam menni, hogyha jön valaki hozzám, és akkor panaszkodik, hogy ez fáj, meg az fáj, meg nem vagyok jól, meg mit tudom én, és akkor megkérdezem tőle, hogy mondom, na és ilyen laborban, vérkép, vizeletvizsgálat, mondom, mikor volt utoljára, és közli, hogy olyan 5-6 évvel ezelőtt. És akkor így szétteszem a kezem, hogy akkor most mit vársz tőlem, hogy így kézrátétellel gyógyítsunk, vagy egyebek? Nem. Jó, tehát ez fontos. Minimum 2 évente, ahogy egyre idősebb az ember, érdemes gyakrabban, hogyha valami problémád van, akkor meg főleg,
Mert a vérkép az lesz az első, vagy hát nem az első, de a második, mert mit csinál a háziorvos? Először megvizsgál, kikérdez, megvizsgál, meghallgat, megméri a vérnyomásodat, meg ilyenek, és utána elküld laborba. Tehát mert abból fogjuk megtudni, hogy első körben, hogy nagyjából mi zajlik a szervezetedben. Hogy nem vagy-e vérszegény, hogy mit tudom én, a májad meg a veséd jól működik-e, mennyi a vérzsírod, ami ugye a szív- és érrendszeri betegségekről tud adni egy általános áttekintést, és egyéb sorolhatnám sorban. Jó, tehát a vérkép, a labor, az borzasztóan nagyon sok segítséget tud nyújtani abban, hogy kiderüljön, hogy van-e valami baj a szervezetedben. Jó, a daganatos megbetegedésekre nézve, hogyha esetleg az a gyanú merül fel, ott pedig úgynevezett tumormarker faktorokat szoktak nézni, amik, hogyha vannak bizonyos daganatos megbetegedések, azok bizonyos ezeket a faktorokat megemelik a szervezetben, és ezt a vérből ki lehet mutatni. Vagy például, hogyha hormonokat is nézhetnek, az is nagyon fontos, hogy például egy tüdőrák, ami úgynevezett kissejtes tüdőrák, az tud hormonváltozást okozni a szervezetben. Jó, tehát ezek is mind olyanok. Ez nagyon fontos, hogy ez mondom minimum 2 évente, idősebb korban már évente érdemes egy labort csináltatni. És akkor itt vannak az ajánlott szűrővizsgálatok, amikről ugye annyit kell tudni, hogy nagyjából látjátok, hogy itt például prostataszűrés 50 éves kor felett szükséges évente. Jó, tehát ezek vannak. Általában egy bizonyos életkor felett, ami a leghamarabb, azt látjátok, a ményakrák szűrés, az már 25 éves kortól, akár már hamarabbtól is egyébként szerintem érdemes. És akkor így meg lehet nézegetni. Cukorbetegség, az ugye, azt még néha, aki tipikusan cukorbeteg, az otthon is megveszi a kis izét, és akkor otthon méregeti a cukrát. Tehát ez tipikus, ezt otthon is lehet. Önvizsgálatok nagyon fontosak, emlő, egyebek. Jó, fogorvoshoz is járunk, az a szájüregszűrést kimeríti nagyjából, bőrgyógyász, melanóma, azt is, igen, ezt például nagyon sokszor szerintem hanyagolni szokták az emberek, hogy addig nem mennek el, amíg tényleg nincs baj. Erre azt mondta egyszer egy előadóm, hogy ez olyan, mint az autó, már a tested. Tehát azt sem akkor viszed el a szerelőhöz, amikor lerohadt az úton, azt már vontatni kell, hanem azért így egy időszakonként úgy egy kicsit leellenőrizzük, hogy minden rendben van-e vele. Na most az emberi testtel is ugyanez a történet, hogy nem akkor kellene mennünk orvoshoz, amikor már minden rossz, meg már alig él az ember, és akkor csinálj vele valamit, hanem megpróbáljuk megelőzni a betegségeket. Mert hogy Magyarországon ugye inkább betegségügy van, mint egészségügy, ahogy szokták mondani, de ezen meg lehet változtatni egy picit, hogyha az emberek előre gondolkodnak. Jó, ezek, amik igazából fontosak. Oké. Ugye megelőzhető, ezeket megbeszéltük. Igen, nagyjából 2 évente a labor, azt nagyon kiemeltem, és ugye ezek a szűrések, amiket beszéltünk. Jó. Na és akkor még egy olyat akartam elmondani körülbelül, csak így nagyon gyorsan, hogy mi történik egy beteggel, vagy hát egy pácienssel, hogyha gyanú van arra, hogy ő daganatos beteg, vagy betegsége van. Ugye van egy gyanú, elküldik vizsgálatokra. Ugye itt is rögtön a labort írtam elsősorban. Mondom, ez lesz az első, amit fognak kérni. Utána csinálunk képalkotót, ez mit jelent? Röntgen, ultrahang, MR vizsgálat, megvizsgálják, hogy mi merre, hogy néz ki a szervezetedben. Az invazív beavatkozás az azt jelenti, hogy amikor már nem kívülről vizsgálják a beteget, tehát nem a képalkotókkal, hanem mondjuk látnak a
mellkas röntgenen, vagy a mellkas CT-n egy elváltozást a tüdőben, akkor azt fogják csinálni, hogy mondjuk ultrahangos vagy CT-s vezérléssel megszúrják, ez egy opció, nem mindig így történik, de így is lehet, megszúrják, ezt biopsziának nevezzük, és akkor vesznek belőle mintát, és megnézik, hogy az daganatos elváltozás, és hogy jó vagy rossz indulatú. Milyen típusú, ugye ezt mondtam, illetve ugye a képalkotók még arra is jók, hogyha átvizsgáljuk a beteget, hogy lássuk, hogy van-e áttét. Tüdő, az például szinte mindenhova tud szórni az emberi testben, de nagyon sok más is. Agyba, májba, ezek a leggyakoribbak, tehát agy, máj, tüdő, ezek a leggyakoribb áttéthelyek. Az agyi áttétek még azért is veszélyesek, mert sok társbetegséget tudnak okozni. Például, hogyha van az agyban egy áttét, az egyrészt teret foglal, koponya az egy zárt dolog, oda nem nagyon tud tágulni, mint mondjuk ugye a bőr. Hogyha az agyban keletkezik egy plusz valami, akkor az agynak a térfogata is tágul, a koponya az nem, magyarul merre tud kimenni, csak amerre a gerincvelőnk. És hogyha az oda beszorul, azt úgy nevezzük, hogy beékelődés, az ilyen 1-2 órán belül halálos. Tehát ez nagyon-nagyon-nagyon veszélyes. Azért az agyi áttéteket mindig nagyon nagy óvatossággal kell kezelni, illetve minél hamarabb rájövünk, hogy van, annál jobb. Illetve még epilepsziát is tudnak okozni az áttétek, epilepsziás rohamokat. Jó, ugye utána, hogyha ezek a vizsgálatok megtörténtek, és megvannak az adatok, akkor egy úgynevezett onkotímhez kerül a betegnek az esete, akik eldöntik, hogy mi a további sorsa a betegnek, milyen terápiás kezelést fog kapni, hogy a lehető legjobb kimenetel legyen. Itt látjátok, nagyjából ezek a lehetőségek vannak manapság. Kemoterápia, sugárterápia, műtét, hormonkezelés, immunterápia, és még amúgy mostanában kezdenek teret nyerni ezek a genetikai dolgok, 1-2 izotóp, meg mindenféle extra dolgok, tehát most már nagyon borzasztó sok mindent tud a tudomány, ezekben nem akarok belemenni. Még az a fontos, hogy az dönti el az onkotím, hogy egyrészt, hogy műthető-e az a daganat, ami van. Van egy sebész, egy onkológus, egy belgyógyász, tehát több szakemberből áll ez az onkotím, akik ugye hozzá tudnak adni a döntéshez. Egyrészt, hogy igen, hogy műthető-e, illetve, hogy kemó vagy sugárkezelést, vagy mindkettőt kapjon-e a műtét előtt, hogy esetleg van-e lehetőség arra, hogy az a daganat összébb megy, és könnyebb lesz, és műthető lesz, vagy megműthető, és majd később adunk kemoterápiát, meg sugárteráp, vagy is, hogy esetleg ne újuljon ki, illetve ne adjon áttétet a későbbiekben. Igen. Jó, hogyha ezek megtörténtek, és rendben van a beteg, az még nem jelenti azt, hogy minden rendben. Egy pár évig utána elég szoros követést kell végezni a betegen. Először havonta, aztán több havonta, aztán évente járni kell ellenőrzésekre, hogy ez a recidíva azt jelenti, hogy kiújult esetleg, vagy éppen adott áttétet, vagy metasztázist a daganat. Jó, nagyon fontosak a társbetegségek, hogy azokat is kezeljük mellette. Mire gondolok? Szív- és érrendszeri megbetegedések, cukorbetegség, magas vérnyomás, elhízás, ezek mind-mind ronthatják az esélyét a túlélésnek. Igen, és ezeket is vagy megelőzni lenne a legjobb, vagy kezelni, amellett, hogy magát a daganatos megbetegedést is kezeljük. Jó, itt nagyjából felsoroltam, amik itt le vannak írva. Jó. Na, és akkor hát reméljük, hogy a betegünk, akit most mindezen így végig szalajtottunk, az utána egészségesen él még jó sok évig. Manapság nagyon nagy esélye van a betegeknek arra, hogyha időben el van kapva maga a betegség, akkor elég csúnya rákos megbetegedésekből is, meg rossz indulatú daganatokból is
felépülnek és túlélnek utána még nagyon sokáig. Hál' Istennek a betegek, ez most egy elég pozitív tapasztalat volt az utóbbi időben. Jó, én szeretném, hogyha ezt vinnétek magatokkal take home message-nek, hogy a legjobb kezelés az a megelőzés,